Felvétel indul, 1, 2, 3. Nehogy belefújt. Jézusom. Ne csinálj, Csabi, ne csinálj. Ezt nem kellene, Csabi. Nem kellene. Ez a bőrük. Ő lesz, mint a fáraók, baszom. Aranybarna. Olyan, mint az öltözékem színe. Aranyat érek! Aranyat érek! Aranyból vagyok. Többet érek, mint a kibaszott arany. Olyan vagyok, mint 75 kg arany. 75 kg arany vagyok. Kibaszott 75 kg arany. Az a mai világban nagyon sok pénz. Hát vége a filmnek. Ennek túl hívjatok Arany Jánosnak. Janika. Arany János vagyok. Arany János.